A 40. Gemenci Nagydíj 1450 méteres körpályával vette kezdetét a Béla Király téren, ahol 45 másodpercenként indították a versenyzőket szombat délelőtt. Majd a verseny a 123 kilométeres szakasszal folytatódott szombat délután. Az első szakaszon Márkó Danilovics U23-as szerb versenyző győzött, aki összetettben is az első lett. A verseny elején nem voltam biztos a győzelemben, de a csapattársaim nem engedték az ellenfeleimet a közelembe, stoppolták a mezőnyt. A fő taktikánk az volt, hogy az első 60 kilométeren ne engedjük, hogy elszökjenek azok a versenyzők, akik fontosak lehetnek az összetett eredményben, őket tartsuk együtt a mezőnnyel. Meg vagyok elégedve a szervezéssel, tetszett a verseny, mert sok versenyzővel kellett megmérkőzni, és azért is, mert sok néző, szurkoló érkezett a pálya mellé, ezért tervezem, hogy jövőre is részt veszek majd a versenyen. A verseny második 92,5 kilométeres szakasza vasárnap délelőtt rajtolt. Mintegy 50 kilométer megtétele után David Gaburo maga mögött hagyta a mezőnyt. A Garai tér emelkedőjénél, amikor a hegyi körözések megkezdődtek, Molnár István magyar versenyzőnek sikerült felzárkózni hozzá. Fej-fej mellett haladt a két versenyző, csupán a célfotó segítségével tudták eldönteni, hogy végül az olasz versenyző győzött. Egy perc különbség volt köztünk a magyar versenyzővel, szerintem én futottam be elsőnek. Az utolsó két körben láttam, hogy nyerhetek. Miután elszöktünk a mezőnytől, felváltva vezettünk. Majd a hegyi körözéseknél rákapcsoltam. Egyre gyorsabban tekertem, és végül sikerült megnyernem a versenyt. Molnár István egy szegedi csapat tagja. Először 2007-ben mérettette meg magát a Gemenci Nagydíjon. Akkor 30. lett, a 2005 óta kerékpározó versenyző. Ahogy David Gaburo, úgy ő is meg volt győződve arról, hogy ő ért elsőként a célba. Este a csapatnak az volt a taktikája, hogy ha lesz a mezőny elején egy ilyen 8-10 fős elmenés, abban én mindenképpen ott legyek. Ez nem alakult ki, így szakasz közben változtattunk, és a csapatom folyamatosan a mezőny elején tartott. És amikor megkezdtük a hegyi körözéseket, akkor én a második körbe itt a Macskakövön támadtam be, és sikerült is elmennem. És a olasz sráccal így folyamatosan tempóztunk, csak ő nem nagyon vezetett nekem. Így igazából én vittem a tempót. A másik két szakaszt hogy értékeled? Hát sajnos a prológot azt kicsit elrontottam, mert ott a lefelén kicsit kisodródtam, de hát ott voltam az első 20-ban. Összességében elégedett vagy a teljesítményeddel? Erre számítottál? Igen. Tehát így a szakasz sikereket és egy trikóért jöttünk. Ez úgy érzem, hogy megvalósult, mert a legjobb magyar trikó az megvan, és csapattársamnak még lehet a sprint trikó is, a Kaszaga Gábornak. Nehéznek érezted a pályát? A pálya is nehéz volt, meg elég erős mezőny jött össze. A Gemenci Nagydíj gála kritériummal zárult, amely elsősorban a közönségnek szólt. Az összetett eredményt nem befolyásolta. Ezen a szakaszon Giacomo Gallio olasz versenyző győzött, aki 7 évesen kezdett kerékpározni. Kezdetben utánpótlás csapatokban, majd válogatottként a párizsi Roubaix, illetve az Európa-bajnokságon is képviselte Olaszországot. This evening I want to help my young company. A célunk az volt, hogy minél több pontot gyűjtsük össze a versenyen, mert szerettünk volna minél több pénzt hazavinni. Már az elején sikerült elszöknöm a mezőnytől, nem is volt nehéz a feladat számomra, mind a 30 körön keresztül én voltam az első. A verseny fő támogatója idén is az Aliszka Bau ZRT volt. Korcsmár István, a cég ügyvezető igazgatója úgy érzi, hogy a sporton keresztül Szekszádot is támogatják. Számunkra ez megtiszteltetés, hiszen nem csak Szekszádon, szerintem Magyarországon nagyon kevés olyan verseny van, ami 40 éves múltra néz vissza, és ha jól számolom, mi 22 éve támogatjuk ezt a Gemenci Nagydíjat, és hát nagyon sajnáltuk volna, hogyha most a 40. szponzorok hiánya miatt elmarad. A versenyen 11 külföldi és az összes magyar kerékpáros csapat részt vett. 122 versenyző indult és ért célba, mondta Steig Csaba, a verseny főszervezője. Azt gondolom, hogy az idei az mindenképpen nagyon nívós rangos. Épp az egyik csapatvezető jegyezte meg, hogy hát ez a verseny ez most már olyan szintű, mintha egy ilyen Európa Tour verseny lenne, hiszen olyan csapatok jöttek el, és olyan létszámmal vesznek részt csapatok,
illetve a mezőny összetétele is elég jó vegyes. A 90-es évek végére a verseny bekerült a Nemzetközi Kerékpáros Szövetség által jegyzett európai versenyek kategóriájába, majd megcsappant a támogatás és kikerült ebből a besorolásból. 3 éve újabb támogatókkal gazdagodott. Ha ez a tendencia folytatódik, a verseny újra a színvonalas nemzetközi versenyek közé kerülhet.